A Jobbik szerint ma Magyarország egyik legfontosabb kérdése a munkahelyteremtés, erről Vona Gábor pártelnök beszélt Székesfehérváron, pártja gazdasági elképzeléseit ismertetve. A Jobbik elnöke fontosnak tartja azt is, hogy a magyar cégek visszaszerezzék az itthoni piacot, de közben exportpiacokat is tudjanak keresni. Vendégem Fürr Balázs, a Jobbik gazdasági kabinetjének elnöke. Jó estét kívánok! Először között szerepel az is, hogy keményen megvédenék a belső piacokat az uniós termékek elől. Ezt mégis hogy gondolják az Európai Unió tagjaként? Alapjaiban véve azt gondoljuk, hogy mindenképpen újra kell gondolnunk az EU-val való viszonyrendszerünket. Újra kell tárgyalnunk a feltételeket, mert jelenlegi formájában Magyarország számára helyzetben vagyunk nem most, hogy újra tárgyalhatunk bármiféle helyzetet? Mindenképpen mindent újra lehet tárgyalni, amit újra akarunk tárgyalni. Csak azt nem lehet újra tárgyalni, amit nem akarunk újra tárgyalni, és azt látjuk, hogy a jelenlegi kormányzat is a szavak szintjén, ugyan a retorika szintjén keménykedik az EU-val, de amikor a tettekre kerül a sor, akkor pont az ellenkezője történik. De hát ne vicceljen, hogyha csak a szavak szintjén keménykednénk az Európai Unióval, akkor most nem lenne ösztűz ellenünk, akkor nem lenne téma a túlzott deficit eljárás, nem lenne téma a monitoring eljárás, nem lenne téma ugye a legutóbbi jelentés, a Tavares jelentés, és sorolhatnám. Az EU alapértelmezésben és a mi gondolkodásunk szerint már a retorikát is büntetni akarja, tehát azért folyik ellenünk ez a hetz kampány, mert már azt sem viseli el az Európai Unió, hogyha valaki a szavak szintjén megpróbál ellenállni ezeknek a központosító föderalisztikus törekvéseknek. Mi azt gondoljuk, hogy a tárgyalást magát is új alapokra kéne helyezni, és be kéne tudnunk bizonyítani azt, hogy a jelenlegi feltételrendszer nem megfelelő Magyarország számára. Ha ezt be tudjuk bizonyítani, és egy népszavazás alá tudja azt támasztani, hogy a magyarok többsége, ahogy úgy látjuk, szintén hátrányosnak gondolja az EU tagságot, akkor ez már egy jó tárgyalási alap lehet. A jelenlegi tárgyalási alapja a kormányzatnak az az, hogy... De bocsásson meg, csak azért nem menjünk túl, hogy ezekkel a feltételekkel nem jó az EU tagság, de mégis mit szeretne a Jobbik? Hogy az Európai Unió alakítsa úgy mondjuk a tagságnak a feltételeit, hogy az Magyarország számára kedvező legyen? Vagy ha így nem jó, akkor lépjünk ki, vagy... Nem szabad a magát az EU tagságunkat sem dogmaként kezelni. Teljesen mások a feltételek most, mint amikor beléptünk, tehát úgy gondoljuk, hogy népszavazásra mindenképpen szükség van. A mi kutatásaink azt bizonyítják, hogy nagyon sokan elégedetlenek az EU tagsággal, tehát hogyha egy népszavazás megtörténne, ahogy egyébként ez nem csak egy európai országban került már napirendre, azzal felvételezve, annak az eredményével felvételezve leülhetnék újra az EU-val tárgyalni, és azt mondhatnánk, hogy van egy támogatás a magyar állampolgárok részéről, és az EU-nak sem nyilván érdeke az, hogy kilépjünk, és bebizonyítsuk azt, hogy az EU-n kívül is van élet. Folytatjuk, biztos vagyok benne ezt a beszélgetést, mert lenne még miről beszélni, csak a gazdasági elképzelések kapcsán is. Köszönöm szépen, hogy a vendégem volt. Köszönöm én is.